こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a heart full of blood, pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. More than GDMs, we take over the spot. Nézzünk vissza, mi volt az előző részekben? Let's open! És akkor nézzétek meg, hogy a hátulja, az eleje, meg egyébként még a tető is elektromosan nyílik, és akkor Viktor utána meg tudod mutatni, amiről már korábban beszéltem, a nagy V8-at. Hát végülis volt mind gondolkoznia, nem? Hogy mit fejleszel le? Minden elektromosan nyílik. Imádom. 名前は小清水薫。一言で言うのは難しいですけど、やはり一番初めに買った向こうにある C3 コルベット、それが、こいつも好きですけど、両方わからない。どっちも大好き。Ma autót cseréltünk, amit elfelejtettünk leforgatni, úgyhogy cserébe itt van róla egy kép Zoli papával. Miközben újra felhatolunk egy expressway alias autópályára, azt akartuk nektek csak elmagyarázni Viktorral, hogy milyen izgalmas az, hogy különböző magasságokban mennek az autópályák. Talán erről volt tavaly is szó, de ez szerintem európai aggyal még mindig elképesztően nehéz felfogni, hogy ahogy nézitek a különböző emeleteket, a különböző irányokat úgy oldották meg, hogy ha már kitaláltuk, hogy egy helyen tud futni az épületek között az autópálya, akkor menjen az egyik irány a harmadikon, a másik irány meg a 10-en mondjuk, és akkor egész egyszerűen így épültek föl a rendszerek, hogy ahol volt hely, oda raktunk egy kis autópályát a biztonság kedvéért, aztán kellett még 87 sáv, akkor megyünk még följebb, még lejjebb, alagutak, emeletek, és ezért nem ritka, hogy akár 4-5 emelet magas autópályák is vannak, és az főleg nem ritka, hogy az alatt még vannak mondjuk 2 szinten alagutak is. Úgyhogy ez tényleg számunkra is még mindig hiába másodszor vagyunk itt, meg hiába sokat autózunk, felfoghatatlan. Ez itt Yokohamában is, ami azért lássuk be, hogy egy külváros, vagy kisváros, vagy kisebb város, nagyon erősen jelentkezik, de természetesen bent Tokióban a legizgalmasabb, miután ugye ezeket az utakat igazából a 60-as években kezdték el nagyon komolyan fejleszteni, és legfőképpen egyébként az akkor közeledő olimpia elé, akkor épült a legtöbb tömegközlekedési vonal is, és az autópályák Tokión belüli nagy része is egyébként akkor épült. Aztán ezeket folyamatosan frissítgetik, csinosítgatják, újítják, növelik a mennyiségét, ahogyan a város nőtte ki magát. Úgyhogy iszonyatosan izgalmas ez a része is. Ugyanakkor bizonyos szinten érthetetlen most is, hogyha oldalra néztek, hogy te laksz az 5-en, vagy a 8-on, van egy menő erkélyed egyébként bizonyára nem olcsó és menő kis apartmanházikóba, de azért az autópálya az erkélyed előtt halad el. Arra emlékeztet, amikor valakivel nem tudtak megegyezni a hatóságok Kínába, azt hiszem, és köré építették az autópályát. Igen. Mondjuk igen. Azt a fajta önszivatást az... Olyan sztori egyébként sok helyen van ám a világon, hogy emberek, akiknek mondjuk megrögzötten fontos egy hely, nem akarják eladni, és miután mondjuk vétójoguk van, egész egyszerűen ugye úgy kell továbbfejleszteni a várost, hogy nincs más.
Ez is egy nagyon izgalmas, ugye folyamatosan a tengerparton vagyunk, illetve egy öböl partján egész pontosan, és Viktornak ez az egyik kedvenc helyét Yokohama szélén, ahol hajók vannak. Egy háztetőn, és nem tudni, hogy kerültek fel, és majd hogy kerülnek le. Igen, és a víztől vagyunk körülbelül 500 méterre, tehát hogy ha már itt hajózni akarsz, az baj. Tehát... Ez a partra vetett, tudod, amikor igen, tehát hogy akkor ez a rész, ez itt nincs. És még egy érdekesség, hogy itt a kapaszkodó sáv ugye az elsőbséget élvez. Tehát nem úgy van, mint otthon, hogy majd a cipzárelvet betartja, aki betartja, meg majd verekedünk, meg bevágunk a másik elé. Aki besorol, annak elméletileg elsőbsége van, tehát itt nagy fékezések vannak magán az autópályán, hogyha valaki ugye nyilván balról a közlekedés miatt, tehát balról sorolunk be a legtöbbször, ha megérkezik valaki, akkor az autópályán haladó az fékez és elsőbséget ad, hogy minél könnyebb legyen a besorolás. Tehát itt nem az erősebb kutya fekáliázik, hanem itt vannak szabályok is. Egyébként ezzel te egyet értesz, mert lehet szerintem balesetveszélyesebb, mintha... A nagyobb fékezések akár balesetveszélyesek is lehetnek valóban, ugyanakkor, hogyha mindenki tudja és tartja a szabályokat, ahogy egyébként pontosan tudjuk, hogy Japánban így van, akkor viszont gondold végig, hogy akkor sokkal kevesebb balesetnek kell lennie, mert mindenki szabálykövető ebben az országban, elég, ha csak a buszmegállóban lévő sorbálást említjük, amiről majd külön biztosan fogunk beszélni, hogy még akkor is sorba állnak, hogyha egyedül vannak, még akkor is sorba állnak, hogyha 70 fok van és tűz a nap, nem érdekli őket, egy sorban várakoznak, nincs rendetlenkedés, nincs fetrengés a buszmegállóban, tehát hogy egy ilyen szabályokat ennyire követő népnél szerintem ez a jó megoldás, hogy a Kressz az azt mondja, hogy már pedig engedjed be azt, aki jön föl. Építészeti anekdoták következnek Zoli papa emlékeiből, mert hogy arról beszélgettünk, hogy milyen érdekes, és ezt most vettük észre egyébként, lehet, hogy mi vagyunk félig vakok, hogy nincsenek nagyon színek, hanem minden ilyen üveg meg szürke. Igen, alapvetően az építkezésben azért ez jellemző, de itt ez nagyon kitűnik, hogy tényleg nincsenek annyira színes dolgok, és egyébként pont a Rainbow Bridge környékére fogunk most menni, ami egy nagyon híres rész nekik, ugye a Szivárványi híd. 1200 yen volt az elmúlt 15 percnyi autózásunk, már nem látod, de azért az, hogy elkezdtünk megint bejönni a város felé. Szóval, hogy ugye annak az a különlegessége este, hogy különböző színekben világít. Valószínűleg ez sem véletlen, hogy ez nekik fontos, mert hogy összességében neked van szerintem. Nekem van elsőségem, de azért megnéztem, hogy mi van vele. Ja. Szóval, hogy azért az fontos lehet a szín, főleg azért, mert ugye alapvetően minden ilyen szürke építkezésmód. Meg hát a másik nagyon izgalmas, hogy megint csak egy városrészben vagyunk, és ez még mindig nem Tokió, most éppen egyébként Kawasaki városrészben vagyunk, és a parkolóban mi más álljon, ugye, mint Lamborghini. És mellette a G-osztály, ami hát aztán itt nem olyan, mint Dubajban mondjuk, vagy az oroszoknál, hogy hát ott az a Suzuki Swift, igen. Szóval, hogy nálunk ugye van egy darab felhőkarcoló, mert szerencsés ország vagyunk, itt meg a legkisebb faluban is van egy 3-4 darab, itt meg mondjuk jóval több, úgyhogy azért a méreteket, meg az embereknek a mennyiségét azt viszonylag nehéz feldolgozni. Tehát tényleg az, hogy az egyik legsűrűbben lakott terület a világon, ugye Tokió és az ő külvárosai egyben, az egy nagyon izgalmas, főleg úgy, hogy pont, és ezt olasz barátunkkal Lucsóval is beszélgettük, hogy mi magyarok vagyunk 1/3 annyian, mint amennyien vannak itt Tokió környékén, meg Tokióban. Hát igazából nem is vagyunk. Hát hogyha 15 millió magyar, igen, azt hiszem 36 millióan. Hát az egész a környékkel együtt 30 fölött van, igen. Én 10-zel számolom a magyarokat, őszintén szólva. Elképesztő vegetáció itt is egyébként. Értem, hogy városi megtelepített, de hogy... Igen. Hát de figyelnek rá, hogy ha már beton rengetegbe élnek, akkor azért legyen egy kis zöld is. Ezt is beszélgettük egyébként, hogy ennyire tiszták az autók, és hogy ezt tudom, hogy mindig felmerül már egy témaként, mert biztos, hogy az előző évadban is, vagy az első 28 részben, mert igazából ez ugye nem teszünk már különbséget az évadok között, de hogy beszéltünk róla, de látni kell, mert tényleg, de hát látjátok is szerintem, hát szerintem itt egy porszem nincs az úton. Igen. Na, ott van hátul az a Rainbow Bridge, ami nyilván nappal nem annyira Rainbow, de legalább Bridge. Igen. És akkor itt megpróbálunk majd valahol leparkolni, és a legújabb tesztautónkat is megpróbáljuk leállózni, meg megcsinálgatni, hiszen úgy mondanám, hogy nem kell mindig kaviár, néha jó a nyers halikra is.
És akkor így tudnék fogalmazni, hogyha ez megfelel. Ez zavartak, de azt is nagyon kulturáltan tették. Igaz, elsőre tudtuk, hogy nem vagyunk jó helyen, hiszen ez egy építés alatt lévő parkoló, ahol megálltunk állózni a kocsit, de nagyon kulturáltan jöttek ide az urak, és mondták, hogy ez lezárt terület, és mondtuk, hogy 10 percet maradhatunk-e még, és mondták, hogy természetesen, de mutatta a csávó, hogy csak ne tudjon róla senki, hát mondtuk, hogy itt senki nem fog tudni róla, majd azért ő is megnézegette a kocsit, tehát az volt a lényeg, hogy az autó az megint egy ilyen kapcsolatot, hát ez te vagy, fiam. Szóval, hogy az autó megint egy kapcsolatot épített, és ez úgy tűnik, hogy nagyon jellemző a japánokra, hogy ha egy picivel izgalmasabb, különlegesebb autóval vagy, akkor az olyan, mint a mosoly az emberek között, hogy gyakorlatilag kapcsolatot épít, úgyhogy sokatszor köszönjük a Nissannak, hogy megint bejuttatott bennünket egy autóval olyan helyre, ahol bizonyára nem kellett volna, de legalább lett egy-két jó felvételünk, aztán most itt folytatjuk a környéken az autókázást. Helyi mentő és tűzoltó állomás egyben gyakorlatilag, és ez egy nagyon kis része ennek a kis lakóparkos félszigetnek. Ugye az öblöt azt folyamatosan töltik föl, és nyerik vissza a területet. Erről tavaly egyébként beszélgettünk, hogy a város növekedése miatt a következő lépcsőfok az, hogy majd az öblöt elkezdik különböző módon kihasználni. Ez, amin vagyunk, ez is egy mesterséges sziget éppen, tehát hogy csak azt láthatjátok, hogy az összes a környékünkön, ahol ezeket a apartmanházakat építgetik, ezek mind mesterséges szigetek, ami egyébként nem különleges, mert a világ mindenhol így működik, tehát ez Dubajban ugyanilyen, és ebben a japánok sem különböznek, nem tudnak máshogy helyet nyerni, mert a város kifele már nem tud növekedni, mert annyira nagy és annyira sok a dugó. Mi más tudsz csinálni, mint hogy befele növekszel, tehát veszed vissza a víztől, amennyire tudod a területeket. Nagyon komolyan megy a gyakorlás, és bár semmi közünk nincs ehhez a világhoz, de ez is része természetesen annak, hogy ahol tartottam korábban, hogy ezek mesterséges szigetek, mindenhol egy öbölben vagyunk. Nyilván valószínűleg nem ritka, hogy ember esik a vízbe, vagy valami hajóval vannak itt problémák, és ezért látszik, hogy a vízimentők folyamatosan gyakorolnak. Ez egyébként azért áll egy picit valamennyire közel hozzánk, mert Csík Zoli barátunknak köszönhetően évekkel ezelőtt egyszer Jánost kimentettük az öbölből, tehát van ilyen filmünk a csatornán, majd abból Viktor bevág. Igen. Szóval, hogy mi is forgatunk vízimentőkkel, egyébként nagyon komolyan összeszedetnek tűnik az egész mozgás. Volt mentés, és utána 4 búvár is beugrott, utána bedobtak egy elsúlyozott vasemberfejű bábú. Mert ugye az merül, és akkor, hogy a mélyből is hogy tudnak menteni, azért kellenek a búvárok. Folyamatosan egy supervisor forgatja őket, tehát gondolom utána elemzik a mozgásokat. A mentő, a tűzoltó, meg ez a vízimentő, az egy helyen kint van a sarkon direkt, hogy össze lehessen őket vonni. Igen. Tehát, hogy területileg direkt egy területen vannak, úgyhogy izgalmas. Hát ilyet sem nagyon látunk minden nap. Figyelj, ilyet is láttunk. Jó kis Suzuki motorok vannak a motorcsónakon, az ízevéget mindjárt 2. A lényeget megtalálta. Hát egy kis engine autós azért. Csatorna azért. Figyelj, legyen benne engine. Tudsz erről mondani valami bővebbet? Most viccen kívül. A csónakmotorokról? Sajnos ezekről a nagyokról nem, egyébként őszintén szólva. Azt tudom, hogy ilyenkor a 2 az össze van kötve, hogy együtt mozogjon, nyilván ugye irányítórendszerrel irányítja, ennyire képbe vagyok, de nekünk a anyáméknál ugye a Dunaparton, Rácz Kevin, ami neked is némileg otthonod, nekünk ilyen hátul kézzel irányítós motorunk van, és ott ugye kilométerszabályozás is van, meg lóerő is, tehát ott nem tudsz nagy motort föltenni, persze. Azt nem is tudtam. Azt hiszem 7,5 lóerő lehet a max motor, ezek ilyen 250 per darab, tehát hogy mindjárt a kettő az mondjuk egy 500 lóerő. Több apróságra hívnám fel a figyelmeteket. Az egyik, hogy itt a tűzoltóság emberei futkároznak, és ha megnézitek, póló, vászonnadrág, és nem futócipő, hanem egy ilyen relatív utcai cipő, meg egy öv, és egyébként többen futottak, most egyet nem tudok, hogy ők valami rossz fát tettek a tűzre, és ez a bünti, vagy hogy normálisan kell nekik futni, miközben egyébként a háttérben, amit Viktor előbb már megmutatott, ugye a mentésnek a dolgai még zajlanak, de hogy miért nem tudtunk tovább menni, az azért, mert Viktor beleszeretett a környékbe, és kérte, hogy nézzek utána, hogy mondjuk itt Higashi Flag néven futó
kis szigeten mennyibe kerülnek az ingatlanok, és akkor most következik a drága Japán level 276, vagy epizód 276. Szóval, hogy az van, hogy ezekben az relatív új építésű apartmanokban 1,5 millió jen alatt nincsen négyzetméter. Ezek a körülbelül 42-50 négyzetméteres lakások befele néző alsó szinten, ez ugye olyan 3,3 millió forint per négyzetméter. A legtöbb lakás ilyen 70-80 négyzetméter közöttiek, 2 vagy 3 szobásak, azok viszont már elhelyezkedéstől függően akár 1,8 és 3 millió jen között vannak négyzetméterenként, az ugye már 6 millió forint fölött van bőven. Tehát mondjuk, hogy fix árat mondjak, itt kifele néző lakás nincsen 400 millió forint alatt, de 250-280 környékén van az alap, és akkor egy komolyabb ilyen külső, ami mondjuk kifele néz előre a víz felé vagy a hídra, azok ilyen 6-700 millió forintosak, ezek a 70-80 négyzetméter, és akkor ha fölnézel oda, ott van egy penthouse a legnagyobb épületben, az a Higashi Flagnek a Village épületének a penthouse, tehát egy olyan sarok lakáska, az olyan 3,5-4 milliárd forint, és ezek is ilyen 90 négyzetméter nagy terasszal, nyilván ez penthouse, tehát Viktor mondta, hogy nézzük meg, hogy hát ha ide költözünk, tesó nem. Tehát ezt engedjük el, és akkor itt megint visszautalnék arra, hogy drága vagy olcsó Japán, még most nyilván Tokióban vagyunk, nyilván a tengerparton vagyunk, nyilván új építésben vagyunk, de ez nagyon messze van még Ginzától, Shinjukutól, Harajukutól, Shibuyától, és akkor még sorolhatnám azokat a menő belvárosi részeket, amik tudjuk meg, amik híresek, és nyilván ott is lehet lakni, meg vannak emberek, akik ott laknak, majd megnézem azoknak is a négyzetméter árát, ez egy új építés, nagyon szép helyen, megfizethetetlen áron, és ha körbenéztek, megszámlálhatatlan lakás van ilyen áron, és megszámlálhatatlan lakás épül ebben a pillanatban is. Tehát, hogy ebből látszik, hogy a kereslet megvan rá, de hogy itt nem veszel lakást 250 millió forint alatt, és akkor még az semmi, de... 50 négyzetméteres. Igen. Nem hallanak, de... Hogy... Igen, tehát hogy egy kis lakást sem veszel 250 alatt. Kérlek, jelentse be a következő állomást. Elmegyünk a Peaches nevezetű kávézóba, mert az elmúlt időszakban nagyon sok olyan helyen jártunk, ami valamire egy picit ez megérintette mostanában a lelkemet, hogy autó, kávézó vagy autó és kajálda együtt. Ugye voltunk a Kauroéknál is, ugye a Mighty-ba, marha jót tettünk, Dubájban nagyon-nagyon sok olyan kávézó van, amik az autózásra épülnek és a minőségi kávézásra, tehát ilyen specialty kávézó. Na most egy ilyenbe fogunk bemenni a belvárosba, úgy hívják, hogy Peaches, ők nagyon sok filmet forgatnak, nagyon sok eventet rendeznek, és egyébként egy kicsi kávézó, meg egy ilyen merchandising, tehát ilyen ruházati cucc, és mindig cserélgetik benne azt az egy különleges autót, amiben van a kávézóba. Fogalmunk nincs, hogy mi lesz benne, fogalmunk nincs, hogy milyen a kávé, megnézzük őket is. Kénytelen voltam meginni a megrendelt Bodza Virág Tonic kávémat. Ez egy Bodza szörpbe belehajított eszpresszó volt. Életemben nem gondoltam, hogy ilyet lehet fogyasztani, de nagyon menő. És azért jelzem, hogy előtte egy az egybe kikaptam Viktortól ilyen kis autós sztoriban. Én a Mitsubishi-vel mentem, de nem sokat maradtam a pályán. Tehát maradjunk annyiba, hogy nem ő nyert, hanem én borultam föl többször is. De nem véletlenül van itt a földön most ez a kis játszós cucc, mert normális esetben, hogy a képeken meg a bevágott anyagokon is látjátok, itt mindig egy cserélődik és valami különleges autó van. Most, amikor jöttünk, pont nincsen, de a stílus, meg az egésznek a hangulata, az pont ugyanaz, amiről korábban beszéltem, amit mi Viktorral nagyon irigylünk, hogy egyre több ilyen van, ahol az autózás és valamilyen kávé vagy kajázás együtt van. Ahogy látjátok a vágóképeken, replikasisakok, kiegészítők, Lauda, Senna, mindenféle merchandising, amik annyira nem is olcsók, mert egyébként egy-egy póló az ilyen 15-20 ezer forint környékén van, a pulóverek meg inkább 40-50, de ezt itt azért Japánban megszoktuk, hogy az egyedi gyártású cuccok azok nem olcsók, viszont marha jó a dizájn, nekem ez a kis nyomott csirke bukósisakban tetszik a legjobban, és ahogy megszoktuk itt Japánban, mindenki címet, egyediséget, mikori, tehát ez is látszik, hogy egy idei szeptember végi aktuális egyedi cuccész. Egyébként ugye a Liberty-be látjuk nagyon sokszor, ők gyakorlatilag minden hónapban kiadnak valami
egyedit, és akkor azt mondják, hogy ebből van 50 vagy 100 darab, azt csak akkor lehet kapni, és pont ezért, mert exkluzív el is kapkodják. Háttérben ilyen régi dizájnus tévéken futnak egyébként Viktor által is nagyon-nagyon dicsért anyagjaik, elképesztő videókat forgat egyébként a csapat, és nagyon sok kollabjuk van mindenféle témakörbe, tehát a sportruházattól kezdve mindenféle márkával hajlandóak kollabokat csinálni, nyilván az mind ruhára, úgyhogy jól megy nekik, van a kávézósarok, ugye, ahol megrendeltük a finomságokat, ahol egyébként látszik, hogy az arcok odaülögetnek és bejönnek laptopozni, meg dolgozni. Könyvek, matricák, el lehet tölteni egy egész napot, szól a zene, nagyon sok esetben egyébként DJ-t is hoznak, van DJ pult is természetesen, és akkor itt eventek vannak, meg szórakozó, pihengetős, és egyébként ami nagyon érdekes, hogy nem feltétlenül este van nyitva, sőt, csak akkor van nyitva, hogyha valami event van, de normális esetben délután 1-től este fél 7-ig. Ugye azt is tudjuk Japánról, hogy itt este 8-kor lehúzzák a rolót, tehát hogy a normális esetben a boltok azok bezárnak, na ők még addig sincsenek nyitva, tehát hogy ez tényleg egy ilyen über chill hely, mondjuk Shibujában vagyunk, tehát az Uber belvárosban, de bejössz az ajtón, leülsz egy autó mellé, megiszol egy kávét, gépezel, és el vagy. Imádom. Óriási a hangulata, és megint csak olyan, hogy nagyon irigykedem arra, akinek ilyenje van. Tehát, hogy menő lenne, hogyha egy ilyen tudna működni otthon is. Imádnám. Majd egyszer nyitunk egy ilyen laptiming kávézót, mit szóltok hozzá? Még egy dolog jutott eszembe, nemrég tették ki az Instára, hogy éppen barisztát keresnek, úgyhogy ha valaki melót keres, akkor gyerekek, az itt van. Tehát lehet jönni, dolgozni, mert a srácok kiöregedtek a kávégyártásból, úgyhogy ők most éppen barisztát keresnek. Én nem maradok, de ha valaki a kamera mögött szeretne jönni, akkor meló van itt Shibujában. Viktor marad, ennyi. A következő részek tartalmából. Marigava, vava, hava, mama. Nem tudom, mindegy, majd megtanuljuk. Ez egy luxus klub, amiben be tudsz nevezni, jelenleg egyébként 450 tagjuk van, ami azt gondolom, hogy ahhoz képest, hogy 2 éve kezdődött ez az egész projekt, az egy elég szép magas szám. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk!